Sziasztok! Én Renátó vagyok, a mai videó pedig a Realme aktuális csúcstelefonjáról, a Realme GT7 Pro-ról fog szólni, amit a gyártó egy flagship killer mobilnak szán. Idén sincs hivatalos képviselete itthon a Realme-nek, de az Alza forgalmazza, szóval könnyen beszerezhető, megbízható forrásból. A videóban elmondom, hogy milyen, kezdjünk! Egy ilyen elegáns fekete dobozban érkezik a telefon, a dobozon belül van egy kisebb doboz, amiben megtalálunk minden tartozékot, töltőkábelt, SIM-kiszedőt, egy szilikontokot, valamint a kézikönyveket. Ez alatt egy papírba csomagolva van maga a telefon, hozzám ebben a szürke színben érkezett, ami nos, hát elég dögös, főleg, hogy a hátlapnak ilyen szálcsiszolt dizájnja van. Töltő az EU modell mellé nem jár, az EU-n kívül viszont 120 wattos adapterrel kapható. Nézzük meg a külsőt, ami hát ahogy kell prémiumra sikeredett és remek kézben tartani. Anyag terén Aluaház és Gorilla Glass 7i kijelzővédő üveggel és Panda Glass hátlapi üveggel rendelkezik. A hátlap szálcsiszolt felületet kapott, ami ilyen nagyon érdekes és nagyon kellemes a tapintása. A kijelző üveg enyhén le van gömbölyítve oldalt, és van rajta gyárilag egy védőfólia is. A kialakítás érdekessége, hogy a szokásos vízállóságnál eggyel feljebb léptek, IP69 szabvány tud, így forró, nagynyomású víz ellen is védett, szóval mondjuk használhatod jacuzziban is. Ezzel kapcsolatban egy másik érdekesség is van víz alatti kameramód, és speciálisan búvárkodáshoz, sznorizáshoz találták ki, ilyenkor a kamera kezelése az oldalsó fizikai gombokkal történhet. Mutatom a megjelenítőt, ami egy remek darab, gyakorlatilag zászlós hajóhoz mérhető 8T LTPO OLED panelt kapott a Samsungtól, 1 és 120 Hz között váltakozó képfrissítéssel, 1,5K-s felbontással, HDR10+, Dolby Vision és 120%-os P3 színskála lefedettséggel bír. A színmegjelenítés 10 bites, remek, gyönyörű színekkel dolgozik. A fényerő extrém magas, 6500 nit HDR tartalmaknál pontszerűen, de az egész kijelzőre is 2000 nitet tud, ami még a legtöbb zászlóshajó telefonnál is magasabb érték. A mindig bekapcsolt kijelző sem maradt ki belőle. Gyakorlatilag 10/10-es a kijelző, vékonyak a kávák, remek színek, adaptív képfrissítés, remek képélesség és extrém magas fényerő jellemzi. A kijelző alá építették az UV nyomatolvasót, ami most már ultraszónikus technológia, természetesen villámgyorsan és pontosan működik, akár nedves kézzel is, és tökéletes helyen, kellő magasságban van. A hangzás sztereó, Dolby Atmos támogatással. Gazdag hangzásvilágot kapunk, rendkívül nagy hangerővel, kiemelkedően szól a telefon. Hardwareből a jelenleg elérhető legmagasabb kategória került bele, Snapdragon 8 Elite chipset, 12 GB RAM-mal és 512 GB alaptárhellyel. Abszolút csúcskategória, nyilván minden azonnal és villámgyorsan történik. Alapból kiegyensúlyozott profilra van állítva, de a GT mód bekapcsolásával kihozható belőle a maximális teljesítmény. Benchmark teszteken a listák tetején van, bármelyiket futtatjuk rajta, top számokat kapunk, az iPhone 16 Pro széria CPU és GPU számait is lelépi. A teljesítmény, ha van, akkor ugye hő is van, de egy hatalmas Vapor Chamber hűtést kapott, így egészen jól helytáll. 3D Mark stresszteszt alatt 67%-os stabilitással futott le, ami teljesen korrekt érték a csúcs chip ellenére, és nem volt annyira forró a telefon, hogy ne lehessen megfogni ilyenkor. Játszani természetesen mindennel maxon lehet, és a komoly kompetitív címeket 120 képkockával is le tudja játszani. Adatkapcsolat funkciók terén jön ki először, hogy valahol kompromisszumot kell kötni az ár miatt. Van 2 nanoSIM slot, eSIM viszont nincs, ami ennél a kategóriánál mindenképpen negatívum. Wi-Fi-ből van 7-es, Bluetooth-ból is van 5.4, van 360 fokban működő NFC, és a kameraszigetben van infraport is. A GPS és a hívás minősége, a vételi jelerősség az tökéletesen jó volt. Az oprendszer Android 15, Realme UI 6.0-as nevezetű felülettel, ami megegyezik az Oppo ColorOS-szel vagy a OnePlus Oxygen OS-szel, csak itt máshogy hívják. 3 év főverzió és 4 év biztonsági frissítés jár mellé. Jól használható, gyors, stabil és személyre szabható, és az animációk miatt extrém fluidnak, responsívnak érződik. Van intelligens oldalsáv,
osztott kép vagy lebegőablak, illetve az ujjlenyomat olvasó gyorsindítóként is tud funkcionálni, hogyha egy kicsit rajta tartod az ujjad. Méretezhetők az ikonok, a mappák, az elrendezések, valamint a záróképernyős stílusok is módosíthatók. Itt már van jócskán AI is, a Gemini integráció az alap, de természetesen a karikázés keres sem marad ki, valamint van élő fordítás, vagy akár szövegösszefoglalás is. Furcsa, hogy ez magyarul nem tud, de magyar cikket szépen összefoglal angolul, hát ez így elég érdekes. Vannak fejlett képszerkesztő funkciók is, a szokásos radír, de például lehet utólag képet is élesíteni, vagy van vázlatból AI által odagenerált dolog, vagy akár vázlatból grafika, de ennek a pontos működését nem igazán értettem, érdekes dolgokat adott ki, az fix. Az Apple-től lenyúlták a dinamikus szigetet is, pár app felkerül a kamera köré, és érintésre meg hosszan nyomásra máshogy reagálnak. Előre telepített gagyi appok nincsenek, Facebook, Amazon és Netflix van a gyári alkalmazásokon kívül, de ezek megbízható, ismert megoldások, és bújtatott reklámok sincsenek a rendszerben. Az Axi 6500 mAh kapacitású, az új szilícium-szén anodos technológiával rendelkezik, szóval hát nem csoda, hogy az üzemidő az brutális, jelenleg ez a telefon bírja nálam a legtovább a PC Mark üzemidőteszten. A 2 napos átlagos üzemidő simán lehozható vele, hogyha nem játszol vagy videózol egész nap, azok fogyasztanak ugyanis a legtöbbet. A töltése is gyors, SuperVOOC szabványú töltővel 120 W a töltési teljesítmény, amivel ez az extra nagy méretű telep is mindössze 35 perc alatt feltölthető. Ennek hiányában sima PD szabványon tölt, körülbelül ilyen 40-50 watt teljesítményen maximum. A telefon vezeték nélküli töltésre nem képes, ami nyilván egy költségcsökkentő megoldás, hogy a többi specifikáció beleférjen az árba, így ez a második kompromisszum. Eddig a telefon az eSIM és a vezeték nélküli töltés hiányán kívül simán csúcstelefon, és most jön az a rész, ahol a legtöbbet spóroltak, a kamerák. 2 50 és egy 8 megapixeles egység található a hátlapon, egy elsődleges, egy 3-szoros nagyítású telefotó és egy ultraszéles, míg az előlapon egy 16 megapixeles egység készíti a fotókat. Mindegyiket a Sony szállítja. Nézzük a fotókat. Az elsődleges nappal remek képeket készít, de hát ez egy felső kategóriás szenzor, így ez nem is csoda. Zaj nincs, sok részlet van, remek a dinamikatartomány és jó a színreprodukció is. Van 2-szeres digitális nagyítás, részletvesztés gyakorlatilag nincs, simán használható. Remek egység, nincsen rá panaszom. A 3-szoros telefotó is nagyon jó képeket készít nappal, sok részlettel, szép színekkel, remek dinamikával és nincs zaj sem. 6-szoros fotók is készíthetők 2-szeres digitális felskálázással, de úgy azért jóval lágyabbak a fotók, de még rendben vannak. Makrózni is tud, a telefotonnál automatikusan bekapcsol a makró, ha közeli a tárgy, és a végeredmény szuper. Elég jó ez az egység. Az ultraszéles jóval gyengébb a konkurensekhez képest, a többiek jobban szoktak adni. A fotók alapvetően használhatók, a színreprodukció jó és igazából egyben vannak a képek, a dinamika is jó, de a részletesség gyengébb, mint a másik kettőnél, valamint a konkurensekhez képest is, főleg a kép sarkainál vesznek el a részletek. A portré felvételek jók, remek háttér elválasztással. Telefotóval és elsődlegessel is lehet portrézni, előbbivel kifejezetten királyképek készíthetők. A selfie egység egy teljesen átlagos darab fix fókusszal. A fotók lehetnének élesebbek és a dinamika sem az igazi, a színek viszont egészen jók, ez ilyen elfogadható kategória. Éjszaka az elsődlegessel kifejezetten jó fotók készíthetők. Zaj nincs, a kép éles, részletes, remek dinamika és kontraszt jellemzi a képeket. A telefotó is teljesen jó képeket készít, szintén jó dinamikával és zajkezeléssel dolgozik, abszolút jó képek. Az ultraszéles tud jókat is készíteni éjjel, mert nagyon jó a dinamika és a színkezelés, viszont az eredmény lágyabb, zajosabb, főleg a képek sarkainál. Videózni az elsődlegesen 8K-ban, a telefotóval 4K-ban is lehet, az ultraszéles és a selfie csak Full HD-t tud. Az elsődleges felvételei átlag alattiak. Alapvetően a dinamika és a színek és a részletesség jó, de van zaj és a stabilizálás is gyenge, hogyha mozgatod a telefont a felvétel közben. Ha sétálsz, akkor pedig kifejezetten pocsék, rázkódik a felvétel. A telefotó alapvetően ugyanez, csak kevesebb részlettel és ugyanúgy rázkódik. Az ultraszéles pedig kifejezetten botrányos 400 000 forintért, 1080p felbontás, kifejezetten pocsék képminőséggel.
Éjszaka az elsődleges még elmegy, de a felvételek azért eléggé zajosak és lágyak. A telefotó is egészen vállalható, de ugyanúgy zajosak, és a részletek elvesznek. Az ultraszéles viszont teljesen gatya éjjel, semmi értelme használni. Nézzük az összegzést. A Realme GT7 Pro egy igencsak szerethető telefon, és mondhatjuk flagship killernek. 400 000 forintos áron kínálja az elérhető legerősebb csipet, alapból 512 GB RAM-mal. A kijelzője felső kategóriás, ahogy a kialakítása sem lehet panasz. A hangzás kiváló, és nagyon jó szoftver van alatta. Az aksi, a tölthetőség, az üzemidő pedig kiemelkedően jó. A kamerák egyik sem éri el a zászlóshajó szintet, de legalább az elsődleges és a telefotó csak egy kicsit van az aktuális csúcsoktól elmaradva a fotózásban, ellenben a selfie és főleg az ultraszéles az nagyon gyenge. Videózni viszont egyik kamerával sem lehet kifejezetten jól, és nincsen vezeték nélküli töltés, valamint eSIM sem. Ha a telefonvásárlásnál a kamera fókusz a cél, akkor ne ezt keresd. Viszont minden más esetben jó választás lehet, hogyha baromi erős telefon kell, remek multimédiás képességekkel és remek üzemidővel. Ti mit gondoltok róla? Írjátok meg kommentben. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek lájkoljátok, valamint iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha érdekelnek még hasonló mobilos tartalmak. Viszlát a következő videóban, sziasztok!